Na sziasztok, folytatjuk tovább a Lords of the Fallen-t, kezdem egy rövidke kis beszámolóval, ugyanis van miről beszélni. Ez most itt eredetileg a 4. rész lenne, nem pedig a 3. Viszont az történt, hogy akkor, amikor vettem fel a 3. rész, jött ki a játékhoz egy patch, amit én fel is tettem, ugye frissítettem a játékot, stb. Ennek köszönhetően menet közben ki is crashelt a játék, meg történt még egy-két érdekesebb dolog, valamint a patchnek köszönhetően az összes létező beállításom eltűnt így a játékban, menet közben. Az FPS leesett 30 alá, szóval minden bajom volt. Baromi sokat kellene nekem vágni abban a részben, és lényegében az FPS miatt konstans szakadékba zuhanás, meg láthatatlan falon mászkálás, meg ilyen dolgok voltak. Inkább én azt hanyagolnám. Ami fontos volt azonban abban a részben, hogy megtaláltam a kovácsot. Onnan haladtam tovább nyilván, ahol a 2. rész végén ugye megálltunk. És ott még felfele ment tovább a terep, felmentem, megcsináltam, és akkor úgy jutottam el tényleg lineáris úton úgymond ehhez a Kovács asszonysághoz, ő most már itt van. Upgrade-elni lehet nála, vásárolni, eladni, semmi extra igazából. Ami viszont lényeges, hogy egyrészt most már dual wieldelek. Esett valahonnan, vagy találtam valahonnan egy ilyen hatchetet, megmutatom. Split damage-es ez is, viszont fullosan Infernóra scale-el, ez nekem ugye tökéletes, és így dual wieldelve ezzel a kis Rusty Cutter-rel egész jó, úgyhogy most már fixen így haladok. Valamint, akkor mondom még itt, amit mutatni szeretnék, igen, Line Zone-nál dobtam egy upgrade-et a healing cuccokra, most már elvileg többet heal vissza ez az egész. Felfedeztem, rájöttem, hogy ez itt mi. Na hát jól mondtam én, hogy ez ilyen Covenanthez hasonló dolog. Vannak a pályán, ha biztos láttátok már, ugye ezek a kis láthatatlan lámpák, be lehet őket aktiválni, lepkék szállnak ki belőle, és akkor hirtelen egy random mob felett megjelenik egy játékos név. Na ezeket kell itt leszedegetni, úgy tudjuk a tíreket kilokkolni. Tehát minél több ilyen lámpát találunk és beaktiváljuk, és leszedjük azt a mobot, amibe a játékosnak a lelke beleszáll, akkor megnyílik majd idővel nekünk a tier 2, meg az a tier 3. És hát ha sikeres a küldetésünk, akkor ugye 3 darab szemet kapunk egyszerre egy ilyen killért. És hát elég drága itt minden, viszont azt néztem, hogy ott a 3. van egy komplett szett, ilyen koponyás. Nekem az baromira tetszik, úgyhogy én azt szeretném majd megszerezni, hogy honnan lesz nekem egyébként például a sityóért 400, meg az armorért 500 ilyen szemem, amikor 3-asával dobálja a játék rejtély. Lehet, hogyha invédelgetnék, akkor is kapnék ilyet, nem tudom, azt nem próbáltam. Úgyhogy fogalmam sincs, na de legalább rájöttem, hogy ez micsoda. Van ilyen egyébként kóposban is, lent a fiúknál, akik a beszéden kívül semmi más nem csinálnak. Na de én kipróbáltam a kópot, majd ha elindulunk a terepen, akkor el is mesélem, hogy milyen volt. Lényeg, ami lényeg, papinál be tudtam itt tenni egy második ilyen szemet, ezt is ugye találtam, és ez azt csinálja, hogy ha jókor dodge-olok a támadás elől, akkor ilyen wither damage-et okoz az ellenfélnek, valamennyi része a HP-jának befehéredik, ezt elég hasznosnak találtam, úgyhogy végül is ez maradt. Találkoztam még egy bosszantyúval is, a 3. részben egy hölgyemény nyál, aki íjászkodott, volt a kutyái, egy igazi ilyen ganker harcnak tűnő helyzetet teremtett ott azzal a sok-sok újra spónoló kis kutyúval. Igazából, ha a kutyák nem lettek volna ott, ez lótúró. Kutyák nem lennének, amúgy egész jó lenne ez a történet. Már itt vannak. Nézd meg. Hílej meg! Úristen, hát ez isteni szerencse volt. Oh. Jó. Hol vagy? Hol vagy, anyukám? Jövök. Várjál már. Ó, öcsém. Mert amúgy... így már, hát, annyival nem jobb, de... Na, valamit azért csak számít. Vajon már
nem is anyukánk van, hogy beizélve nekünk. Mami? Meg kéne valakinek már halni. Aki most nem én leszek. Súgy? Mellé! Mellé ment mami. Most nagyon jól állok. Jaj, jaj. Nem mondok semmit, mami. Folytassuk. Folytassuk csendbe ezt a harcot tovább. Így. Gyere. Elébb. Súgy. Remélem a kutyákkal külön nem kell elbánni. Na, végre jó. Na és akkor még, amit mondani szeretnék, az armoromról. Végigjártam a második részben felfedezett terepet fullosan umbrál környezetben, és hát ugye találtam olyan helyeket, részeket, ahol nem jártam még. Úgyhogy ott azokat összeszedegettem, stb. Léptem szinteket, és hát végül így, hogy ennél az umbrálos papinál, a szemesnél lehetett venni ilyen tök jó spelleket, én úgy döntöttem, hogy nekem Inferno és Radiance lesz a vége, úgyhogy ezekre is pakoltam már, most megmutatom az új spelljeimet. Ehhez ez az Umbral Catalyst kell, Wither Damage-et csinál egyébként mindegyik. A legbasicebb az ugye ez egy projectile, és elég gyorsan lehet kasztolni, spamolni, ez is mondom végig Wither Damage-et csinál. Akkor van az R2, ilyen kis gömböket idéz, és hogyha ebbe belemegy az ellenfél, akkor ezek is ilyen baromi nagy Wither Damage-et csinálnak. Hát jelenleg még nem olyan baromi nagyot, de azért nem rossz. Valamint van még egy ilyen spellem, ez pedig magam mellé idéz meg egy ilyen szemet, jön velem utazgat, és hogyha észreveszi, hogy van körülöttem valahol egy ellenfél, akkor elkezdi spamolni, lövöldözgetni azokat úgy, hogy igazából ez így ennyi. Most jelenleg ez a 3 van. Mivel az Inferno statomat és a Katalisztomat is upgrade-eltem már a Kovácsnál, annak is lényegesen jobb a sebzése, tehát a Fireball-om az most már ilyen tök emberi damage van, úgyhogy az így tetszik. Illetve a továbbiakban dual wieldelgetek, mert ugye a hatchetem is így, hogy Inferno-ra scale-el, és ugyanúgy split damage, physical fire, mint ez a cutter, és buffolható is, nekem ez így teljes egészében jó. Innen jöttünk be a boss arénából, és mondom, itt semmi más nem volt, itt volt felette a Kovács a börtönbe, és tulajdonképpen így itt ennyi. A pálya pedig erre megy tovább, és itt, mint látjátok, ott lent az itemből is egyáltalán nem mentem. Megvettem 9500, vagy meg tudom én mennyi volt forintért azt a kulcsot, amit árult az NPC, úgyhogy most már majd az ajtókon is át fogunk tudni menni. Azokat még direkt nem nyitogattam ki, ahol így emlékeztem, hogy van. Mondom, azt majd inkább akkor így részben. Együtt, úgy, hogy ez van. Az armor, ami rajtam van, az a molylepkeszerű ellenfél dobta, úgyhogy semmi védelme nincs, csak azért vettem fel, mert úgy nézek ki benne, mint Marilyn Manson, úgyhogy ennyi. Szóval ez itt teljes egészében a fashion. Na csak, save point. Az armor pedig a Raiden nagyúrtól vettem meg. Ezt ő árulta, úgyhogy úgy raktam össze az armort, hogy minél nagyobb ilyen fizikális védelmet nyújtson, úgyhogy a sisakot leszámítva ez a többi armor darabom esetében így is van. Na és akkor mesélek egy kicsit erről a kópról. Szóval, pillanat. Na, itt is kaptunk egy emótot. Te nem akarsz nekem árulni? Dehogy nem akarsz árulni nekem valamit. Hagyj nézzem, mi van nálad. Úgy látom, itt van a Bloodborne set. Oké. Na és ez így. Holy Fire. Hát... Jó, hát mondjuk a sisakomtól nem nehéz jobb statokat produkálni. Ez itt micsoda? Dagger.
Aha, Dexes cucc. Hát ez nem. Én maradok most már az Infernós meg a Radiance-es cuccoknál, oldalt látjátok a statjaimat. Kiúztam 22-22-re mind a kettőt, mert ahhoz a nagy szemes spellhez annyi kellett. Hát a HP-re meg a staminára dob ugye a gyűrű is, úgyhogy az nem a valós érték, amit ott láttok, de egyébként most jelenleg akkor itt tartunk. Jó, hát itt engem most jelenleg így egyelőre semmi nem érdekel. Na, tovább mesélnék a kópról, szóval bementem egy playerhez, és hát egyből disconnect. Szóval az ott nem volt egy nagy élmény. Viszont bementem utána egy másikhoz is, és baromira mérges lettem a játékra, mert egy olyan... Ezt tuti beszakad. Istenem, de tudtam, hogy beszakad. Mi a túró? Ajaj! Szóval bementem egy másikhoz, és mérges lettem a játékra, mert olyan terepre dobott be, ahol én még nem jártam. És ott kellett vele jönni-menni. És még ráadásul egy bosshoz is bement, amit nem láttam. Úgyhogy végképp elborult az agyam. Nagyon laggos volt nekem a kóp. Úgyhogy ahhoz a kópos Covenanthez a cuccokat én nem is fogom erőltetni. Nem is érdekel, hogy mi van ott. Jaj, mi ez a cápafejű izé? Egyszerűen várni kell itt még szerintem patchre vagy valamire, mert na azt veled mi alótúrót fogunk csinálni. Várni kell itt patchekre vagy valami, mert nekem az a kóp az így nagyon nem adta. Nem tudom, hogy mi ez vagy ki ez, de meglátjuk, hogy ezek az umbral spellek hogy hatnak-e. Hát, be kéne hívni a izét, nagy szemet. Ajaj. Most egy erős teszt jelleggel dodge-olgatok, hogy ki tudjam ezeket a cuccokat próbálni. Mindjárt megnézzük a fegyót. Ez egyébként, mivel split damage fire, egy idő után ki is gyújtja az ellenfeleket, szerencsére. Oké. Ajaj, ez most nem oké. Nézzük a charge. Nem látok amúgy semmit, de mindegy. Jó van már. Nyomjuk neki. Lehet ide a pirókész kéne egyébként. Sőt, egyre inkább biztosabb vagyok benne. Nem látok lótúrót. Ja, ki kéne cserélni a pirósz... De... Öcsém, ez a dodge, hallod? De most hol vagyok? Most mit csinál a karakter? De jó lenne tudni. Mert amúgy... Hát érdekes. Na mindegy. Szóval a kópra visszatérve, az katasztrofális volt, úgyhogy el is engedtem ezt az egészet. A karakterrel meg annyit, hogy baromi idegesítő, hogy a dodge az akkora, amekkora. Rengetegszer lezakóztam helyeken, ahol egyébként szerintem nem kellett volna. Tehát normál esetben nem zakóznék ott le, de hát mivel akkora a sungja ennek az egész dodge történetnek, meg sokszor az ütésnek is, hát mondom, hihetetlen. Megnézzük a izét. Visszacserélem most a piroflémet, megnézzük, hogy a tűz az hogy hatna rá. Igen, ezt bent találtam ott a hubba valahol, azt hiszem, szóval. Ja igen, mielőtt bementem volna a hubba, ugye ott lehetett volna felfelé is menni, én csak lefelé mentem célirányosan, ugye befele oda a izébe, aztán hát így elhagytam azt a helyet. Na és akkor ott volt egy ládába. Felpattintjuk először is most ezt, és akkor megnézzük. 144, hát ez se valami nagy. Kicsit érdekes a helyzet. Lehet jobb lenne téged target lock nélkül egyébként. De ám... Fú, de fura. Baromi fura ez. Sokszor az előző részben is ez volt, hogy mondtam is, hogy olyan érzésem van, mintha nem lenne kontrollom a karakteren felett sokszor. Tehát, hogy így történnek dolgok, de nem tudom. Tehát nem érzem azt, hogy én irányítok. Én azt érzem, hogy csak a csapást
csapást tudom egy kicsit néha mérsékelni, azzal, hogy megpróbálok távolodni, vagy valamit csinálok, de alapvetően egyáltalán nem érzem azt, hogy én irányítok karakterügyileg. Nagyon fura valami itt ebbe a kombatba. Nagyon-nagyon. Na mindegy, majd valami lesz. Megláttam, ez valami poisonos téma. Elpatintunk egy ilyen... Várjál, már ott van egy szem. Öcsém, ez most... Okay. Lehet, hogy... Aha, jobb lesz, ezt lehet targetlok nélkül. Legalábbis a dodge részét mindenképp. Mert megint nagyon közeledik. És olyankor egyszerűen... Nincs manem. Az baj. Hát de... vegyük le ezt a target lockot. Szedjünk egy kis manát. Hát ezt most próbáltam leblokkolni, de akkor ezt lehet, hogy dodge, vagy nem tudom ezzel mit kell csinálni. Elképesztően furcsa az... az irányítás ebbe a játékba. Hát nem tudom, hogy most melyik volt itt a jobb. Tegyük vissza az umbrát. Nem tudom, melyiket kéne. Igazából egyforma, Jó, nézzük vissza. Tegyük vissza az umbrál katalisztot. Mi a túró, Ez most komoly? Innen. Na, hát akkor viszont úgy látszik, hogy lesz ott nála egy szám. Akkor lámpázunk először is. Van vala? Ott van. De ezt le lehet egyáltalán védeni? Oké, ezt most legalább le lehetett. Hol a szám? Ilyen még? Meghót? Ennyi volt? Ki lehet belőle vajon szifonozni ilyen Ja, mondjuk az lehet át kell menni az umbrába. A jó Istenem megmondhatója amúgy néha, hogy itt mi történik. Ott van a szám pedig. Hát de akkor... De most... Hát de... Aj, öcsém, ez a váltás. Na. Hagyj nézzem már meg, hogy... Hát de nem engedi nálad a... Kihúzzam a... cuccot. Na jó, lássuk még egyszer. Nem tudom most ezt így, hogy... Tehát mit kell itt csinálni akkor? Most azt a szemet? Tehát most sasszézzak itt addig, amíg az a szem az ott onnan el nem tűnik? Vagy mit kell csinálni? Én nem értem, hogy ez itt hogy van kitalálva. Hogy jó van, hogy boss, de... Hogy... ott van. De mi a lényeg? Mert nem veszem észre, hogy nagyobbat damage-elnék rá attól, hogy azt a szemet onnan... Csémán se érem. Hát ez rettenetes, hallod. De nem sebzem pedig, akkor se sebzem jobban. Egyszerűen nem. Semmi. De van még itt szem? Hát de...
Vagy mi van itt? Vagy ez normális ez a damage? Ennek ennyinek kell lenni? Én ezt nem értem. Menjetek, fiúk. Semmit nem látok. Ez borzasztó. Mi van? Most mi történt? Most hol vagyok? Most mi van? Hova lett a hang? Ja. Aha. Jó. Hát én ebből... Hagyjátok. Ez borzasztó. Ez kemény. Hát akkor lámpinyó, lámpinyó. Lámpinyó tervek, mert akkor azt a szemecskét, hát nem tudom, hogy minek, de akkor eltávolítjuk innen. Nem sok izéjét látom, hogy használna, de... Oké. Hügy? Lapónál? De amúgy így... ez hosszadalmas lesz, mert semmit nem látok. És akkor meghalt már ez a szem? Vagy mi történt? Mi van? Nem látok semmit. Van még itt szem valahol? Hát de megnézhetem, játék. Nem? Nem nézhetem meg? Arra nem adsz... Most mi történik? Ja, biztos a poison. Atya úristen, ez rettenetes. Szóval akkor még mindig ott tartok, hogy... Aha, ott a szem. De akkor megnézhet... történhet itt bármi? Azon kívül, hogy ez egy... Nagyon jó boss harc, ha? Igen? Na tessék. Ja, hogy ebből egyszerre akkor csak így egyet lehet. Értem. Na, hát akkor sejtelgassál abba bele. Aha. Vajon ezt mikor kell levédeni? Ja, mondjuk lehet, hogy most jókor védtem. Pont. Semmit nem látok. Oké. De most ezt miért kasztoltál kétszer egymás után? Csak egyszer akartam. Semmit nem látok. Lassan kell mana. Nem is egy. Ezerrel nyomom a blokkot, hogy hát ha legalább az jókor jönne. Mi van? Azt ez honnan lehet? Vagy ez most hogy jött? Hát nem tudom, érdemes azzal a szemmel foglalkozni nekünk? De... Hát ez nem... Közelebb kéne mennem, az baj. Ez mi? Hát de amúgy most nem az... Tehát, hogy itt ilyenkor hol van időm arra, hogy... Vagy lehet, hogy amúgy több szem van körülötte, csak nem látom a karakter modelljétől, hogy... Mert ennek ugye azt kellene okoznia úgy normál esetben, hogy úgy nagyobbat sebződik utána a boss, hogyha úgy leszedjük. Tehát én ezt nem látom. Szerintem ugyanolyan trash a damage, mint volt. Ügyes vagy. És csak... Mindjárt megyünk lámpinyózni valahogy. Kénytelenek leszünk. Na? Jó. Az ott meghót? De akkor csak van még valahol körülötted szem, mert... Vagy nem? Nem tudom, én nem látom a különbséget. Tehát, hogy leszettem a szemet. Kell még valami mást csinálnom? Ne van ez így ennyire túlizélve. Nem elég, hogy egy irányíthatatlan a karakter, hallod? Ja, igen. Ezt.
Hát nem tudom. Nehéz erre mit mondani. Ajaj, na akkor ezt lehet... Aha, akkor így dodge-oltuk. Érdekes, érdekes. Képen érdekes. Így. Aha. Súly. Wow! Oké. Még meg vagyunk. De ne, miért kasztolja duplán, amikor csak egyszer nyomom el? De feleslegesen fogyasztja. Ellenem dolgozik a saját karakterem, érted? Azért takarékoskodjunk már azzal a manával egy kicsit. Ha más nem. Ha más már itt nem történik. Aha. Jó. Ajaj. Jó. Mana. Még jó, hogy szedtem össze ilyen manasztónokat, hallod. Ó. De ne kasztold már duplán! Az Isten áldjon meg! Hova lett a fél izém? Ja, felment biztos rám valami. Lehet, hogy ez az Umbral Magic, ez valami ilyesmit okoz. Tehát, hogy azt lehet, hogy saját magamnak, sőt, egyre biztosabb vagyok benne. Hogy ez valami hátulütője lehet ennek a spell formációnak. Hát még egyelőre visszajövünk, ha más nem is. Egyszer. Halljál meg? Légy szíves. Nem, most izéljél velem. Halljál meg. Miért kell minden bossnak csótánykodni velem? Már annyira unom. Hát nem tudom, mi volt ez a boss. Ez nagy boss volt? Together in. Aha. Hát, jó. Én itt ezt most megmondom őszintén, hogy nem értettem. Nem is tudtam irányítani. De túl vagyunk, hát jó. Oké. Vártam már nagyon egy nagy boss, de... Hát nem ilyenre számítottam. Na jó, túl vagyunk rajta. Na nézzük, ez mi. Tudj? Vettem egyébként ilyen seedlingeket is, amit el tudunk ültetni. Úgyhogy van belőle jó sok. Azok a molylepkék dobják egyébként. Úgyhogy... hát igen, csak ezzel meg most igazából áttehetem szerintem a mentési... mert ezek, amiket ültetünk, ha újat ültetünk, a régi eltűnik. Tehát ezek ténylegesen átmeneti save pointok. Jaj, várjál már, meg ne halljak, mert itt vagyok az Umbrába. Tehát átmeneti save pointok. Hát most... Ja, jó, tegyük ide. Csináljunk ide egyet. Az a biztos. Na és akkor visszamegyünk a hubba, megnézem már, hogy ezután a cápinyóért így... tehát, hogy mire lehet beváltani a kis lelkét. Hát tényleg nem tudok erre a bossra mit mondani. Őszintén nem is értem, hogy ott mi történt. Tehát nem feltétlen tudnám ezt elmesélni. Ez ilyen látni kell, hogy elhidd. Na nézzük. Itt van a cápinyó. Ez mi? Na, ez is Inferno Radiance. Az mondjuk jó. Spear Strength Radiance. Aha. Jó, ezt kiváltom.
Mert ezt most ki tudjuk próbálni, mindjárt meg is nézzük akkor. Látszik, ez is ilyen Umbral Magic. Na, hogy nézzem már, hogy te nem árulsz azóta esetleg valami? Ó, dehogy nem. Inferno és Radiance-t kell hozzá növelni, hogy... De ez mire való? Ez a Mother's... Ja, Increase Resistance to Dread. Ezt még néztem, tényleg, ezzel lehet újra rakni a statokat, ezzel a cuccal. 8000 forintba kerül. Amúgy ezt magyarázza már el nekem valaki, hogy ez így most hogy van. Tehát 3000 forintért vegyek meg egy olyan koponyát, amit, ha elpattintok, ad nekem 1600 forintot. Tehát akkor ez meg 6000-be kerül, és 3200-at ad. Tehát akkor most mi van? Ezeket fel lehet valahol máshol használni? Mert ezzel most tényleg okosítson már ki valaki, hogy ebben mi a logika. Tehát én miért járok ezzel jól, ha ezt megveszem, amikor vesztek vele? Tehát, hogy ez itt hogy? Na mindegy. Vagy úgy működik ez az árus, hogy minél többet költesz nála, annál több minden jelenik meg? Amiatt vannak ezek ide téve? Mert már másra tényleg nem tudok gondolni. Jó, hát wow. Én most iszok egy kávét, elgondolkozom a bosszon, és hát akkor haladunk tovább. Na, kávészünet letudva, úgyhogy akkor pattanjunk, tűkön ülök, ezek után, hogy még mi vár ránk. Lépjünk szerintem szintet. Pattintsuk tovább most mondjuk, vigyük tovább. Radiance bár lehet, hogy fel kéne húzni 20-20-ig a izét, Endurance vitet. Hát akkor legyen a vit először is. Van nálunk egy gyűrű, ugye az plusz 1-et dob mind a 2 statra, úgyhogy amiatt mutat egyel többet, mint amennyi igazából van. Na, teleport, akkor ide. Na, oké. Haladjunk, hol a járat, merre kell itt menni? Ki tudja? Ott jöttünk be, és itt ez ennyi? Ennyi? Nincs más út? Csak vissza? Ja, hát mondjuk vissza, hát beestünk. Jó, de okos vagyok vissza. Ó, itt lehet, úgy látom, kimenni az Umbra izéből. Hát ez itt. Micsoda? Ó, nagyszerű. Hát mondjuk nem biztos, hogy olyan nagyszerű. Na ez az a lámpa, amiről beszéltem. Ki tudja, ki beszáll ez bele. Na, kópkor valami ilyen terepre dobott be. Amiért mérges voltam. Hát hol jártam én még itt? Sehol. Amúgy ki beszállt bele a lepke? Lepke. Mi? Hát ez itt elég izé. Lehet át kell menni az Umbrába. Hagyném már. Így már mindjárt más. Ó, ebbe szállt bele. Nagyszerű. Ezt könnyen elintézzük. Ez nem probléma. Meg is kaptuk a 3 kis szemünket, és akkor most valamennyivel megint nőtt a tírünk. Tök jó. Na. Hát így most itt egy kicsivel több ellenfél fog jönni, mint amennyit úgy szeretnék itt, de hát el van. Úgyhogy egyébként innen, amikor a kóptársammal még a disconnect előtt rohangászoltunk, kaptam is valami armor darabot ilyen nagyon furi ellenfelektől. Nem mondtam volna ilyen nagyon egyszerű résznek, de lehet, hogy a kóp miatt egyébként így activate. Ó, nagyszerű. Lehet, hogy a kóp miatt egy kicsit így szombosabbak voltak itt az ellenfelek, mint amilyenek egyébként lennének. Lövésem sincs. Most egyelőre azt kellene kideríteni, hogy merre vagyunk arccal amúgy. Mert így, hogy csak ide beestem a boss arénába, hát a fene se tudja merre voltunk. De talán... Ó, várjunk csak. Jó. Oké, helybe vagyunk. Ott estem le. Szerintem. Ott szakadt be alattunk a híd. Vagy nem? De. Az ott alattunk a boss aréna lesz. Jó. Oké. Akkor szerintem helybe vagyunk. Az a helyzet, hogy nem biztos, hogy ez itt a boss aréna. Sőt. Ez csak annak tűnt nekem. De akkor meg erre kell menni. Lássuk itt mi van. Angels X. Miért gyanítom, hogy ez is valami hol is izé. Majd megnézzük, de
Gondolom ez is ilyen Strength Radiance-es cucc lesz. Gyors heal meg... Na ez az a lepke, akit mondtam, hogy szerintem ez dobta nekem a Marilyn Manson sityakot. Ez megismerem, igen, ugyanaz a feje. Ugyanaz a feje. Ezek elég jó cuccokat dobálnak amúgy. Nagy Mana Stone-t, meg a Vestige Seedlinget. Ilyeneket kaptam tőle. Jó masszív vagy. Azért akikkel küzdtem, azok nem voltak ennyire... Vagy küzdöttem, nem voltak ennyire izék. Na, a Large Mana Stone. Ja, meg ilyen Wither buffot ad. Na, már megint nincs healem, az jó lesz így. Nem baj. De amúgy tényleg valami ilyesmi terepen voltam kópolni. Úgyhogy itt láttam, hogy legalábbis ha ez tényleg az a terep, de szerintem az lesz az. Itt kell, hogy akkor legyen valahol egy save point, mert valahova ide warpoltunk be. játék fantasztikus kóprendszerének köszönhetően. Képbe vagyok. Most már képbe vagyok. Igen, erről jöttünk, erről futottunk. Itt futottunk át, igen, és valahonnan innen indultunk. Igen. Ez 1000%. 1000%, hogy valahonnan innen indultunk. Igen, itt. Jó. Akkor most már helyre raktam. Na de te hogy kerültél ide? És te más nem mondasz? Na, Byron. Ok, kösz Byron. Jó, akkor helybe vagyunk, errefelé kell menni, rendben van. Akkor lépünk szintet. Na hát akkor tudom tényleg, hogy ki lesz itt a boss a következő. Kíváncsi vagyok, hogy így, hogyha majd egyedül megyek neki, akkor mennyire lesz húzós a téma. Mert Coop-ba ott volt a disconnect a boss arénába. És hát érdekes volt. Vajon oda hogy ide át kellene ugranom vajon? De olyan... Mert azt gondolom az a két rész ott valahogy... Nem biztos, hogy összeköttetésben van. Nem mindegy. Menjünk. Mondom, ezt a terepet így akkor most már vágom. Vágom, hogy ez itt micsoda. És innen kaptam azt az armor darabot. Megmutatom amúgy, hogy melyik. Azt hiszem, hogy egy sisakot, ezt kaptam, ezt a súlyát, megkaptam a lábbeléjüket, az meg azt hiszem ez volt, nem, ez a súlya warrior. Úgyhogy ezt dobta nekem így előre a játék. Ilyen spoiler gyanánt. Úgyhogy ez fura, hogy így bedobhat olyan terepekre is, ahol még nem jártál. Nekem legalábbis ez így... No, itt menjünk át szerintem Umbrába. Itt a hostom is átment. És így mentünk. Mert itt a vízbe ugye meg lehet halni. Belesüllyedünk egy idő után, és akkor gondolom amiatt is váltott. Na, hagyj nézzem már, hogy így külön nem mászkáltunk el a hosttól. Egyébként, ha egy kicsit is távolodtam tőle, akkor... Ja igen, itt ugrottunk le. Akkor egyből vissza is teleportált hozzá. Vagyis hát nem egyből, de nagyon hamar. Az mondjuk egyébként jó, mert így legalább, ha így elvesztjük egymást szem elől, akkor legalább visszatesz egymáshoz közel a játék, úgyhogy ez mindenképpen egy pozitív dolog. De ez, hogy betehet a játék kóp közben olyan arénába, vagy olyan helyre, ahol te magad még nem vagy progress szerint, hát ezt nem tartom egy jó ötletnek. Egyáltalán. Úgyhogy nem fogok kópozni. Nem érdekel, mondom, az a Covenant-es téma, ami ott van bent a hubba, mert nekem ez így nem éri meg. Nagyon nem éri meg. Átváltok itt a pirókézre viszont. Jaj, de fura, hogy ide teszi a izét. Pirókéz. Hát igen, és akkor ugye ilyenkor a spellek az meg cserélges ki mindent. Kár, hogy nem lehet egyszerre két kataliszt között váltogatni. Az elég macerás így. Azt hiszem ez az a súlya. Vagy lehet, hogy nem ez volt a súlya, de szerintem ez a súlya, aki dobta a cuccot.
Amúgy ilyen téren örülök, hogy legalább akkor ebbe a részbe most két nagyobb boss is lesz, meg ugye az elején bevágom a izét, azt a kis nőcikét. Így ez legalább ilyen progresszelősebb téma lesz. Ezt nem is bánom. Így. De amúgy ez a boss is érdekes lesz. Csak mondom. Kicsit ilyen furi lesz, de rájöttem abba az időbe, amíg ott bent voltam, hogy mit kell vele csinálni. Na végre egy ajtó, ami arról nyílik, amerről kell. Aha, akkor ez ide egy shortcut. Ez becsülendő. Ez nagyszerű. Mert nem sokára ott vagyunk amúgy a boss aréna előtt. De azért még egy kicsit itt előtte megnézzük már, hogy mik vannak. Felfedezgetünk. Mert mondom, nem tudtam így külön jönni szétnézni. Egyenesen, egyből a bosshoz rohant be szegény. De hát... nem voltunk úgy egymással kisegítve se ő, se én amúgy, mert... nagyon rossz úgy multiplayerezni, hogyha non-stop lag van. És sajnos az volt, és mondom a végén szét és vágott minket a fenébe. Na papi, te mit csinálsz itt? Mit művelődsz? Tervezgetel gonosz dolgokat? Ezt csinálod? És csak papi, hoztam neked valamit. Na. Ja, masszívak ezek, nem csak kóba voltak ezek masszívak, így is, úgy látom. Azért ezekbe már belemenne egy lámpás. Az már elég jó kihívás. Papi, te még mindig élsz? Hallod, de csótányít mindenki. Hát már tényleg. Mindenki izével 0,5 HP-val túlél mindent. Hát ja, egy heal. Hát ezzel majd így izgi lesz bemenni a bosszantyúhoz, de na, nem baj. Na, nézzem már ezt az itemet, papi mit őrzött itt. Ez megint csak ilyen színező cucrucikhoz. Fashion, a fashion, mindig csak a fashion. Jó, mondjuk ezután a Marilyn Mansonos fej után nem szólok egy szót sem. De ez legalább jó. Na, úgy látom, itt lehet kijönni az umbrából. Tök jó. De még maradunk. Megnézzük, mi van még itt. Azt nézd már, ide van elbújt. Tudtam, hogy itt fog állni valaki. Tudtam, érted? Na. De nem tudom, próbáltam rátenni a target lockot, amúgy amiatt elcsorogtam ott. Csak nem sikerült. Jó masszív vagy, papi. És ez így nagyon nem is jó, hogy ennyien vannak ott. El se érjelek. Jó, ezeket először is itt el kell távolítani sürgősen. Annyira jó, hogyha papit most sikerülne leszedni. Egy 20-as szorzóval kapnánk érte XP-t. Az a charge, az jó lesz rád szerintem. Jó. Hát a dodge az nem olyan, mint amihez hozzá vagyok szokva, az biztos. Kicsit ilyen félkörívesen dodge-ol, hogy így nem hátra, vagy nem így egyből oldalra, hanem egy picit így beköröz vele, vagy nem is tudom így. Kicsit furi. Pattanjunk vissza. Én azt mondom. Felszedjük a... Jaj, nem, most visszajött ide mindenki, mi? Felszedjük a cuccomat. Ennyi nem? A boss az lent van egyébként. Nem tudom, lehet, hogy akkor jobb lenne előbb a boss megpróbálni. Csak most már vissza akarom szedni akkor a... Öcsém... Vissza akarom szedni először a szólomat. És akkor lehet, hogy először beugrunk ahhoz a bosszantyúhoz. Tudjuk le. Én azt mondom. És akkor utána eljövünk felfedezgetni mindenféle dolgot. Most attól félek, hogy benyelte eset. Jöjjünk inkább itt ki. Attól félek, hogy benyelte a szólomat valamelyik mob. Azzal a nagy melákkal elbánunk inkább úgy, hogy nincs körülötte senki más. És akkor, ha más nem, akkor majd utána visszapattanak az umbrába. Nálad van a szólom? Hát persze, hogy nálad van, papi. Nézd meg, nem lehet rátenni a target lockot.
Annyira tudtam, hogy pont annyit fog előrelépni, hogy még eltaláljon. Na? Hát ha nem adod magad olcsón. Öcsém, még grabje is van. Az igen. Na, megvan mindenünk. Ja. Súgy. Ó, jaj, de jó, ez upgrade. Ennek örülünk. Miért vagytok ti már itt ennyire kemények? Lehet, hogy ez itt már az a terep, ami most így jelenleg még nem feltétlen lenne jó ötlet a Karimnak. De, jaj, öcsém, de rossz, hogy váltogassam a kezet meg a lámpát. Ki találta ezt a hülyeséget így ki? Oh! Oké. Értem. Most már nagyon távolodunk a bossztól amúgy. Nem ezt fog oda visszavinni ahhoz az itemhez, amit onnan fentről láttunk, vagy lentről láttunk, mert akkor oda vissza tudok ugrani. Legalább. Aha, itt lehet kijönni. Szerintem ez az. Ez tudja, hogy visszavezet oda. Ez az, amit láttam. Jó. Oké, na hát akkor csak megérte ide eljönni. Legalábbis ideig úgy tűnik, mert itt van egy ilyen emlékkép. És ezt megnézzük. És akkor itt le is tudunk vetődni. Csináld. És akkor ott leszünk. Igen, ott van a save pointunk. Oké. Nagyon jó. Menj már. Hát ez itt. Ezt összetörjük, nehogy kiugorjon itt még belőle valami. Itt mi van? Sose jutok el így a bosshoz. Ne haragudjatok, de hát... Ilyen ez a pop szakma. Hát te mi a... Atya úristen, de idegesítő vagy te. Vagy ti. Mi a fene van itt? Komolyan mondom, nem is lehet látni, hogy mi van. Nem tudom, mennyi forintunk veszett oda, de én már ide most nem jövök el még egyszer, nem tényleg megyünk a boss fele. Vagy csinálok most itt egy vágást, elszaladok, felszedem, azt vetődünk bossozni, mert azért az a biztos. Na, vágás. Na, meg vagyok, itt vagyok bent. Megvan. Vegyük felfele. És akkor... Jaj, a fene vigye el ezt a lámpát. Nézzük. Ó, hát titeket meg spamolni se lesz valami jó, mert úgy látom, kis fürgeürgék vagytok, ti? Ebből ezekből nem 2 volt itt vala? De hogy nem. Jó, menjünk. Ezt az itemet itt felszedjük. És akkor vetődünk. Jó. Vetődünk le. Oké. Na. Célegyenesbe vagyunk. Resztelünk egyet. Ígyni. Illetve upgrade-elünk és rohanási be a bosshoz. Na most én, amit ott annál észrevettem, az az, hogy ugye a lámpával kell így szétnyitatni majd a száját, vagy így a hátát, vagy a fene se tudja, milyen része volt az ott úgy egészen pontosan, és úgy lehet egy kicsit így spamolgatni. Az, hogy majd a Wither lenne rá jó ötlet, vagy a Fire, nem tudom, én Holival ütögettem úgy, hogy ugye felkentem a Holit erre a fegyverre, és úgy azért elég jól be lehetett damage-elgetni, de hát no. Annak viszont ilyen szempontból örülök, hogy disconnect lett a vége, meg csak nem is erre kell jönni szerintem. Disconnect lett a vége, hogy nem láttam, tehát hogy mondjuk mi van utána, mit kapunk érte, ilyesmi. Szóval no. Úgy emlékszem, valahogy így jöttünk. Ha minden igaz. Talán valahogy így itt el. Igen. De nem. Na jó, haladunk valamerre. Jó, oké. Célba vagyunk. Tudom, hogy erről jöttünk, itt mentünk le, és akkor valahogy itt jöttünk be, igen, ide.
Vagy nem? Ki a túró? Hallod? Erre most baromira nem érek rá. Hát. Na, jó, próbáljuk valahogy irányba tenni magunkat. Így. És akkor menjünk erre. Ugye erre mentünk ott fel. Ugye? Vagy itt most visszafele jön? Nem, itt most szerintem... Én nem tudom, mert annyira egyforma itt minden nekem. Teljes rejtély. Akkor ez lesz itt a jó irány. Mondom, nekem annyira egyforma itt minden. De az biztos, hogy erre van az a boss. Mindegy, így leszedegetünk, amit le tudunk, meg amit le kell. És akkor meglátjuk. Mondom, az 1000%, igen, onnan ugrottunk le, az 1000%, hogy itt jöttünk át. Ja, hát igen, itt a nagy felfedezgetéseim eredménye. 28 000 ellenfél. Így, hogy umbráloskodunk. Lehet, hogy itt... aha, igen, ezekre a kis gurulósokra is emlékszem. Jó lenne kijönni egyébként innen. Jó lenne, ha találnánk egy ilyen koponyát. Aha. Meghúzzam már ott azt a izét. Csak először itt ezt a lepkét el kell távolítani, mert nem fog hagyni érvényesülni. Meg most ki is kelti szerintem itt ezt a sok izét. Aha. Már kikeltette. Jó, mindegy, ezekkel még azért elbánunk, nem az? Módjával. Hát csak... Ó, öcsém, mennyi van már belőletek? Na, nézzük. De nézd meg, két másodperced nincs. 2 másodperced nincs. Már itt van a nyakadban ilyenkor valaki. Annyi időm nincs, hogy ezt elhúzzam. És megnézem már, hogy mit dob. Na, legalább ez megérte. Mert HP upgrade. Szerintem egyel több flaskát ad. Vagy legalábbis nagyon remélem, hogy ez az. Az az upgrade. Na lássuk, itt mi van. Item. Oké. Hát te mire vársz itt? Hogy bejöjjek onnan? Vagy hogy rám ugorj? Vagy mit szerettél volna innen csinálni? Hogy nézzelek? Te kis sunyi. Ó, ott vannak a fiúk. Ott meg látom, hogy van valami izé. Na, honnan futottak át ide? Ja, onnan? Ajajaj, ezt hittem egy kicsit tovább fog tartani nektek, amíg ide értek. Be vagytok szorulva? Hát azért annyira nem hiszem el ezt. Nem hiszem el ezeket a pályákat. Hogy itt mindenhol 5000 ellenfél. 5000 ellenfél. Tehát nincs olyan része ilyenkor a izének, a terepnek, ahol egy pillanatra megállhatnál, csak úgy békességben szétnézni, hogy hol vagy, merre jársz. Létezik, hogy ez itt... Lehet, hogy valahogy erre jött, nem hiszem el. Ja, ez... Szerintem errefele jöttünk mi itt valahogy. De rossz, hogy nem tudok menet közben felvenni dolgokat. Nézd meg. Így. Szerintem erre jött a host. Ahogy most így meg nem tudnám mondani, ha visszafele kellene menni, hogy jöttünk. De tudja, hogy valahogy így jöttünk. Ez itt izé? Flowerbed? Az jól is jönnek. Kár, hogy már erre sincs időd, érted, hogy itt aktiváld ezt a hülyeséget. Nevetséges, komolyan. 6000 ellenfél mindenhol. 6000 ellenfél. Ültessed. Nem tudom hova, de oda. Úgy. Ültesd el.
Jó. Remélem, hogy ezt itt... Oké, interakt. Jó. Megvan. Innentől már nem érdekel a történet. Nevetséges egyébként. Mert ezt nem lehet így itt tartani. Na, ott egy shortcut. De látjátok, muszáj vagy átmenni egyszerűen az umbrába itt. Itt van a víz, tehát nem tudsz máshogy átmenni. És akkor küzdjen meg 50 000 ellenfél. De nézd meg, 2 lépést tettem, és már ennyien jönnek felém. És nem vagyok umbrában. Hanem így, ez így az alap. Ez így az alap itt, hogy ez van. Ok. Na jó. Dobáljuk azt ott le szerintem. Jobban járunk. Így. Ok. És úgy látom, hogy itt valami elállja a izét. Megint keresni kell majd valami... Az ott van. Elérjük innen? Ki tudjuk szifolyozni? Szifonozni? Aha. Nem, ez nem normális. Na, megtörtént, aminek meg kellett történnie? Úgy látom, igen. Hát te is gyere még elő, amúgy igen. Az jó. Az nekünk jó lesz. Remélem, ha azt a shortcutot lenyitom, egyszer, valamikor az életben, akkor többet nem kell átjönnünk az umbrába ide ahhoz, hogy itt tudjak tovább haladni, mert ez kriminális. Hát erre persze, hogy nem. Akkor úgy látom, csak erre lehet jönni. Tiszta katyvasz nekem itt ez az egész hely. Hát ez itt már megint mi? Ó, nem el. Hát biztos, hogy nem erre volt a boss. Bocsém. Ez rettenet. De nézd meg. Ez hihetetlen. Hihetetlen. Ezt nem tehát mondom, balansz. Csak ennyit mondok, balansz. Nem létezik ebben a játékban ez a szó. City interaktív, ezt meghallják ezt a szót, azt kinyitják az értelmező kéziszótárat, hogy az mit jelent. Mert ez minden csak nem normális egy játékban. Tehát öcsém, annyi időm nem lesz, hogy ott a izét megnézzem. Esküszöm. De te is honnan? Kész. Kész. Úgy van. Na, szedjed ki, mert haladjunk innen. Jó. Kaptunk megint valami izét. Jó, nézzük tovább. Baromira kéne az a shortcut ott. Ez semmi. Ez semmi. Oké. Hol vagyunk? Bár tudnánk. Bár csak tudnánk. Itt vagyunk az elején, nem? Ahonnan jöttünk. Itt van a mentési pontunk. Hát akkor semmivel nem vagyunk. Most jelenleg így itt előrébb. Azt látom, hogy ott van egy izé. Valami ott pillangózik. Mi ez a hang? De hogy oda hogy fogok eljutni? Ja, ennek az umbrál entitásnak a hangja ez. Hát de valahogy át kell futnom oda abba a másik oldalba, mert ezt innen nem lehet kilőni. Na jó, menjünk így most itt visszafelé. Menj már innen. Próbáljunk addig, ameddig nem muszáj átmenni az umbrába, így itt visszafelé is haladgatni, mert... De érted? 5 métert nem tettem még. Öt métert nem tettem még, és már így vagyunk. Már így vagyunk. Hihetetlen. Jaj, fiúk! Elég legyen. Nagyon unalmasak vagytok már. Hihetetlen.
Hihetetlen, hogy egyszerűen nincs időm körbenézni. Mert valaki biztos, hogy a nyakamba fog loholni. Non-stop. Ha umbrába vagyok, ha nem umbrába vagyok. Ennek mégis mi a értelme van amúgy? Hát, de nézd meg, tehát nem tudok szétnézni. Nincs időm. Mert valaki... Hát, öcsém, ilyen nincs. Ez nem normális. És ez a sima világ. Hát de mi a... Ez most de ezek most spónolnak vége láthatatlanságig? Vagy most miért van ezekből itt hirtelen ennyi? Itt mi a túró van? Semmi, mert itt megint umbrába kéne lenne. De hogy... Ezt hogy gondolják? Ja, itt ez a ház, ahonnan kijöttünk. Nem, ez nem normális. Nem tudok el... Nézd meg, most mibe akadt el a karakter? Halljátok, ez egy katyvasz. Ez, esküszöm nektek, ez egy katyvasz. A pálya, a design, minden. Egy baromi nagy katyvasz. Na nézzük itt mi van. Ó, öcsém, már megint ilyen. Hát nem igaz, hogy mindenhol csak ezek vannak. Talán amúgy erre kell menni. Nem, mit tudom, vagy erről jöttünk amúgy? Figyelj csak, menj már, légy szíves innen, mert kijönni nem tudok tőled. Most erről jöttünk, vagy nem? Erről jöttünk. Baromi jó. Eszem meg el. Akkor erre. Amint lehet ide letenni valahova egy flower, vagy ha van egy flower bed, mert most már biztos vagyok benne, hogy ez a boss. Itt lesz a boss. Itt van a boss. Bizonyisten, itt van a boss. Jó, flower bed. Eljutottunk. Nem hiszem el. Nem tudok egy flower bedet letenni. Nem tudok egy flower bedet letenni. Elképesztő. Halljátok? Arra nincs időd, hogy egy seedlinget letegyél a földre, mert non-stop zúdítja rád a játék az ellenfelet. De most mondjátok meg, hogy ennek így mi értelme van? Ilyen izéket csinálni. Már most azonnal menj már át, légy szíves, legalább ez működjön már jól ebbe a játékba. Köszönöm. Hogy ennek mi értelme van? Ezen már amúgy tényleg csak mosolyogni tudok. Ezen csak mosolyogni lehet már. Menj innen. Na, befizetünk, tippelünk, téteket tegyük meg. Le tudok-e most tenni? Engedi-e most a játék letenni egy darab seedlinget? Mert ezt is érted, találd meg, hogy hol a túróba lehet letenni. Na megőr, pedig ez itt az, mert itt villog a lámpám. Hogy ide le lehet tenni. Na most bezzeg leteszi. Na már azonnal reszteljünk. Az igen. Oké. Mindegy. Na. Menjünk erre. És tán, ha minden igaz, valamerre erre kellett, hogy legyen az a szerencsétlen boss. Játék. Add nekem ide a boss-t. Hát nem igaz. Ez se az.
Akkor nem nyert, nem ez az ajtó. Ezekre nem emlékszem. Öcsém? Ha nem igaz már. Az igen! Semmit nem látok. De így nem is lehet, hát ez nem normális. Jó, oké, ott van valami shortcut. Sejtem, hogy hova. Sejtem. De ez nem normális játék. Ilyen nincsen. Ez esküszöm egy dili ház. De azok is onnan jöttek, akik ezt megcsinálták. Kihúznád? Mindjárt meghalunk a poisonbe amúgy. Úgyhogy tök minden. Itt van a boss aréna már mindjárt. Hát én nem tudom, hogy az a rész hogy lesz megvágva amúgy. Mert ebbe annyi olyan felesleges pillanat van, amire már nem tudok mit mondani, hogy tényleg felesleges, mert eljutunk valameddig azért, hogy utána még inkább ne jussunk el sem eddig. Ez történik itt konstans. Ez is de jó, hogy így van megcsinálva itt. Ó, szűzanyám, végre megérkeztünk. Itt a boss. Ez az, gyere. Szóval, igen, ennél voltam bent. És akkor ugye nála azt jött be, hogy így megfogtam. És akkor szétnyitottam. És akkor így itt ilyenkor addig lehetett sebezni. Úgy, olyan normálisabban. Hát most ez így itt nem nagyon akar megtörténni. Nem is nagyon tudok mit csinálni. Úgy látom, ez is ilyen vidörös téma. Azt nem tudom, hogy ezt nem lehetne. Ja, nincs rá izém. Cucmó. Ja, hogy itt még ezzel is szórakozzak. Á, jó, értem, hogy mit gondolom, ezeket kell így itt. Na, hát itt a izével, nem tudom, hogy ezekkel a cuccokkal itt kellett csinálni valamit. Hogy ezek... De mi? Ja. Várj egy kicsit. Fenjem már meg, hogy ez mit csinál. Valamit leszed, azt látom. Ó, ott van valami nagy fej. De azt nem tudom, hogy ennek itt most van köze ehhez a bosshoz, vagy nincs. Azt úgy jó lenne tudni. Addig, amíg nyitva van, az ember azt várná, hogy tudná sebezni, de nem tudom, hogy itt most tényleg kellene ezekkel a izékkel, csak ezt így fogalmam sincs, úgyhogy fogom most így megcsinálni. Még ezt őt sem. Ilyenkor ugye ütni se lehet. Hát de ez meg ajtó, érted? Akkor ez kell. Jó? Sose derül ki ezzel most itt mit csináltunk. Tüzet feltesszük. Aztán menjünk. Most nem tudom, nem hiszem, hogy sokat számítana, ha az umbrál aha, az izéli ott oldalt a baromságait. Ez itt. Most már ebből a genkelős hülyeségből kezd elegem lenni, ami itt zajlik. Hogy az előző izé is, a boss, az IS leány, de belőletek is mennyi van? Hogy az is az volt, konstans, hogy jöttek mellé segítők, ugye a kutyák. És akkor, hogy itt is ez van, hogy tele van izével, ilyen random mobbal. Lövöldözős, projectile-os mobbal a terep. De...
Az ember várná, hogy mikor kell jókor védekezni. És az a baj, hogyha nincs izém, ugye az a Soulfly, vagy Soul charge-om. Nem tudom felnyitni a hasát. És így konkrétan lótúró. Lótúró a damage. Na most kinyílt. De hát most meg ilyenkor lövöldözi ezeket a hülyeségeket. Nem is tudom ide mi kellene, milyen páncél. Tehát ilyen Wither damage-es. Wither damage reduction. Le is vitte a fél staminám. És ugye mivel izébe vagyok umbrába, ha most egyszer meghalok, álcsémet felvenni nem tudom a izémet. Ha egyszer meghalok, akkor az ennyi volt. Mondjuk itt tudok... De hogy itt váltogassam a lámpát. Váltogassam a lámpát. Tehát itt tudok tölteni. Ez egy vicc, hogy egy boss arénában ezt kell csinálni. ...99. Az igen. Ez azt... Ez azt boss harc, hallod? Öcsém. Na jó, töltsünk manát. Úgy látom, hogy itt lehet izét is. Kis életet magunknak, így ezt a Withert. Hol vagy? Hon vagy? Ott vagy. De ilyen nagy epikus zene, érted ehhez? Ehhez. Hát mi a lótúr? Istenem. Na, addig, amíg csukva van a szád, legalább nem köpködő. Jó. Menj már. Egyél manát, mert úgy látom, hogy ide ez kell. Kőkeményen. Hon vagy? Már megyünk is. Gyere! Te barátom, én nem érdekel, ha én most egy órát foglak itt spamolni és meghalsz. Én lespamollak. Itt a világon nincs ilyen boss harc. Az igen. Menni kell életet tölteni. Lámpa. Ja, az bejárat. Ezt nem tudjuk. Oké. Jaj. Na, egy ilyen manát. Így né. Ezt is töltsed. Itt vagy. De hogy lekövet már? 100 évig. Mi ez? Ajaj. Már megint bajok vannak. Hol vagy? Be vagy szorulva? Ez az izgalmas harc, ugye? Valahogy eltalálom. Nézd meg, nem megy át a izé.
De miért nem? Elakad a izébe. Az igen. Innen nem tudok szipolyozni? Valami? Aha, de... Kicsit. Hát ha más nem, ennyire ez itt így jó volt. Ajaj, távolodnunk kell. Sürgősen. Nem kell ki sok. Van még nagy izém. Lemegyek, mert azt majd ott beveszem. Kell még egy nagy manasztón. Azt ennyi. Inventory. Sőt, még egy ilyet meg is eszünk. Illetve... Ezni. Large. Ok. Jó. Na gyere barátom. Onnan remélem eltalálok. Igen. Hát halljátok, ez egy rossz vicc. Ez egy rossz vicc. Meghaltál, man? Elképesztő. Wow. Jó. Ezen is túl vagyunk. Hát, legalább jól emlékeztem rá, hogy itt van a boss. Nem hiszem el a játékot. Én azt nem hiszem el. Jó, ez is meghalt. Na, ezt lerúgjuk. Valahova. Bár gyanítom, hogy hova. Szerintem először ide ültettük el a flower bedet. Talán. Most így, ahogy lenézek be. Nem biztos. Ez az eleje a izének. Jó, akkor itt vagyunk közel a legelső save pointunkhoz. Mert az az a nagy fa, ami alatt mindig ott elszaladgáltam. Ez így rémlik. Ez így megvan. Jó, akkor én azt javaslom, hogy bontsunk sátrat. Fejezzük ezt a részt itt be. Úgyhogy, na igen, akkor jól emlékeztem én, hogy itt vagyunk. Na, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a mostani figyelmet is, és akkor tényleg majd valamikor pár nap múlva újra folytatjuk. Na, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a mostani figyelmet, és akkor remélem, hogy találkozunk legközelebb is. További szép napot, vagy szép estét nektek. Sziasztok!